Zsámosan! Itt vannak a szelemek, gyerekek! Daga, jöjj majd meg Zsolti! Tiszta nászát vagytok! Itt van a kollégám, zenész úr. Várj, nyílik egy csinál. Itt van a Daga, jöjj! Miért fújt? Mint egy kémény. Kifújta az egész kémény, Zsolti, gyertek, vagy a pirosba vagy. Vigyál, menj csipere. Gyerekek, itt vannak a celebek. Itt a Mikulás. Itt a Mikulás, gyerekek, Zsolti. Ott meg a Krampus. Daga, javassál már bele. Figyelj ide, még egyelőre nem tudok semmi jót mondani majd. Egy 10 perc eltelik és... Gyerekek, osszálltok, írjatok, már itt vannak a Zsolti. Ne telefonozz, ide figyelj. Hagyasszom már meg én is. Daga, osszálltok, gyerekek, Daga. Nem beszélsz. Krisztina lakatos néz. Igen. Oszta! Osszad be! Ma ketten nézik. Ez ma kettőnél. Itt olyan sok lenne. Már négy. Már négy. Aha. Daga, Krisztina lakatos, az Daga, Gyűjkácskodott. Duci! Iskola lett, gyönyörű, gyönyörű. Ki az? Hímer vagy ki a genya. Ramona Hémer. Azt a szinti nincsen? Nincs. Nincsen, már itt van Daga most. Van énekel nektek egy dáridot. Kriszti! Gyűjkács. Kriszti! Azt hallják. Azt jó, hogy most élelve néz. Zsolt, ide figyelje már. Tényleg nézik. Hát de nem úgy, hogy te is hogy te is látod őt. Hát én nem. Hát a Kriszti. Gyere már Zsoltika, hogy gyűjkács. Zsoltika is itt. Daga. Zsoltika is itt van, de minek? Őket figyeld most. Zsoltika, mondjál már valamit, fiam, mit írkálsz? De nem. Kivel írkálsz? Hát, engem. Ki a drága? Őket. Magadat Van drágája, hát de fantomképje van. Ki lehet az? Nem Pistike? Nem puszi Pistike, fiam? Daga, Zsolti, duo, milyen az? Daga. Papucsba Daga, vagy gyerekek, papucsba. Most jöttem a strandról, érted? Most jött a strandról Daga. Hát aki megteheti. Aki megteheti. 26-án nem mindenki Jó, strandol. ma ne írkáljatok, ide figyeljetek, már elkezdtük gyerekek, 5 nézővel vagyunk egyből. Az gyönyörű. Gyönyörű. 6, bocsánat, 6. Osszátok, basszátok meg. Osszátok, Azt hiszem basszátok. miért cigiztek az iskola előtt? Ki az? Ramona híme. De ki az? Nem tudom. Miért ne cigid? Ki kéne hímezni, mondja neki. Azt a Zsoltika ki kéne hímezni. Hímer Ramon. Tojás. Hímes tojás. Hímes De na, ülj le már. Gyába. Csak így Ő nézem. csak oda beállt. Zsoltika. Csak így nézem. Ki- Hát Zsoltika, viszket a szád. Gyere már, Daga. Szinti meg a dagok, azt hiszed. Ugye? Ki az? Szinti meg vele. Szinti meg vele, Daga, azt mondja, Duci. Nem, ma itt is van. Itt vagyok. Látják. De ne rám ne vízízeljél. Vigyed innen. Szóval vigyed innen. Azt a Daga pályázod akár egy cserebogár, azt mondta Boris Betti el. Hol van? Pályázod akár egy cserebogár. Apádnak mondja, hogy még egyszer Jenő nem híja meg a lagziba. Ha megette az egész fasírtot. Evelyn is mondta, Józsinak a lánya. Mit mondott? Mondta, hogy esküvőre már nem lesz meghívva, mert annyi tésztát megett elég lett volna 10 ember. Megett egy tálat. Isten meg... Mi van le? Zsolti? Azt akkor is meghalsz, Szinti azt mondja, gyere haza. Ne dumálják, Kriszti, hát. Azt üzeni apa, a pályázra akár egy Skoda sárhánya. Daga, valahogy nyírd már vissza. Daga! Nyírd már vissza. Nem nyírom, Betty. Az apjám. Az apját nem nyírom, mert Ronaldo-s az apja. Szinti vagyok. Cső, Szinti! Mindjárt megyek. Mindjárt megy haza, azt a Daga kivérezik most.
Dagol tiszta urka lesz. Zsoltika, gyere már, Zsolti! Zsolti, gyere már énekelj egyet, hogy 100 forintnak 50 akár. Zsoltika, gyere már! 16. Nem mondjuk 17 így. Gyere már, Zsoltika! 19 néző, Dagol, már valamit csináljál már. Mit csinál? Leszopjam magam? 22 néző. Ne! Orbán Viktor is néz, vigyázz. Szóval ki mondta nekem, hogy meg kéne hímezni? Zsoltika mondta, Zsoltika. Engem kell hímezni. Hímes csinál. Gyere már. Gyere már, kutya. Attila még mindig vicik. Dagó, gyere már, De így Dagó. nem akarsz hazamenni? Zsolti, Dagoltról. Az arcra egyeze. Igen. Betty, 15-re lemetre. apád megett egy vedel fasírt, tudod? Még benne. Még benne. Zsolti, gyere majd, ne? Kalapba vagy mi vagy? Ki az? Osszálltok folyamatosan, így írkálnak. Azt, aki mondta, hogy meg kellene hímezni. Dagó. Zsoltika mondta, hogy a tojást meg kéne hímezni. Száprisra. Húsvétra. Azt írta, Betty Kendall szart. Mondjad, én se vagyok fehér, de ő se. Szóval Üzend meg neki. azt mondja, Litya, ha hazajössz, fűkaszával levágja a fejred kis kutya. Ki írta? Szüzét. Kriszti. Hát, Írj már kiket. írd már ki, gecibe. Kriszti, üzen, babu. Nem oszd meg, mert ilyeneket mondtok rólam. Nem osztom meg, mert ilyeneket mondtok rólam. Akkor rosszra, akkor tovább nyírkáljunk. Zsolti, gyere már! Az árnőke volt. Hát, árnőke írtad. Te voltál szutyok? Még szutyogé? Zsolti, gyere már! Szóval az a Dagó. Hát, milyen babu? Vak babu. Majd hazajössz te. Azt írta, majd hazajössz te. Ki, én? Én nem megyek haza, máma, itt alszok az iskola elé. Azt a Iboly kimereszti. Kimeresz kiskutya. Ki írja ezt? Kriszti. Kriszti. Azt üzeni babu, hogy a kocsi már jó. Így tartod, de... Zsolti, gyere már! Zsoltika! Halázba nem megy. Most írt babu, hogy menni kéne halázba. Az a csávó, geci. Amúgy megosztátok a jó. Zsoltika, ide! Gyere, Menjétek. telefonozzál már, gyere. Gyírkálj már. De minek? De- Vagyok, de minek? Szóval, hogy... Zsolti, szó szerint a neved is mondja, hogy egy forintot nem ér a bőrő. Zsolti, 20 néző, 20 néző. Ki az a 20? Ki az a 20? Írjon már valamit. Nagyon keves. 22. Voltunk már gyerekek 45-en is. Gyere már, azt mondta apósod, hogy gyere, vágni kell a füvet. Ez már szutyok írja. Tudom, hogy te vagy a szutyok. Még szutyuk. Holnap jössz még te dolgozni, várjál. Lepatlak szó. Lepat. Kurva. Azt és nekem te ne onnyad babut, jó? Azt mondta Kriszti. Jó van. Azt a Daga, jó? Zsoltika, gyere már nyírkálnak téged is. 23 néző. Zsoltika azt mondják, hogy persze dönnek egy kontinba saló. Most írta. Még kortig vasalom, Gyere már, gyere, megvan ágyazva az istálóban. Azt írtál. Jó van, szutyok. Ki az a szutyok? Árnő. Árnök? Azt a 21 visszamentünk 21-re. Osztátok, hogy vérezzelek ki. Zsoltika. Ja.
Zsolti, te minek vagy itt? Nem meg se szólal. Dago, holnap cirkusz, mit tudsz róla? Holnap mit csinálsz, Daga? Megy a cirkuszba? Nem megyek a cirkuszba, mert otthon is van elég cirkusz, fia. Holnap menjünk a cirkuszba. Holnap megy Zsoltik a cirkuszba? Otthon is van cirkusz, ott van a ló, a birka, a kecske. Minek megyek cirkuszba? Ott van a bornyú. Még bornyú, a bornyú. Azt a Szinti összetévesztett... Azt a Szinti összetévesztett az apjának a csikoljával. Hát ne, várjál csak. Gyere csak te reggel dolgozni. Zankelszárat feldugom a segre.